Sziasztok, gyerekek! Hol vagy? És nézzétek, gyerekek, nekem milyen jó cuccaim vannak. Nézzetek, nézzetek. Nézzem már. Van egy ilyenem. Még van, hol vagy? Még van egy ilyenem, meg van egy ilyenem, meg van egy ilyenem, még van egy ilyenem. Lássátok? Ezt itt oda és adom neked. Van egy ilyenem, van egy ilyenem, van egy ilyenem, van egy. Azt nem adom oda a gátó. Na, add csak vissza. Add vissza azt a védelem egyes szart. Add oda! De először magamnak csinálok egy chestet, majd ki vagyok. Úgyhogy teli vagyok, nem ki vagyok. Édes. Adjak fát. Ha tudnád, hogy nekem mennyire laggolsz. Te hány FPS-el tolod? Ide, csináljunk. De hova? Mondjuk rá csináljunk egy valami fára házat. Mi? Ja. Ide csinálom azt, hogy bánya. Akkor is azt írom oda, hogy béna. Bánya, így. Sár. Yes. Banya. Bodri kutya tépénzett rám, elfogadom. Per TPC. Buzi kutya.